Az Esprit bőrápolási program egy olyan új bőrfiatalítási koncepció, mely az őssejtek regeneráló és sejtmegújító hatására épít. 5 nagyon egyszerű lépéssel fiatalítja a bőrt. Első lépésben egy dermarollerrel mikrosérüléseket képezünk a bőr felszínén. A különleges hatóanyag kombinációt a platina nanokolloid generátorral állítjuk elő. Az általunk használt PEPU-V hatóanyag, egy tenyésztett őssejt kultúrából származó anyag, és teli van a bőrt megújító, illetve a kollagén termelést fokozó peptidekkel, illetve növekedési faktorokkal. A bőrre felvitt hatóanyag keveréket, elegyet egy különlegesen hatékony géppel, a Nanoin elnevezésű elektroporációs géppel juttatjuk be egészen mélyre. Az irritált, átjugatott hámfelszínt az Esprit program végén nyugtatni, zárni szükséges, ehhez egy nyugtató hűtőmaszkot, vagy más néven kriomaszkot használunk. Az Esprit program megkezdésekor igen fontos a bőrnek az alapos megtisztítása, a sminket teljes mértékben el kell, hogy távolítsuk megfelelő sminklemosó tejjel, majd pedig a bőrnek a pH-ját visszaállítjuk egy tonizáló, akár érzékeny bőrre is használható tonikkal. Amikor megtörtént a bőrnek a letisztítása, egy nagyon fontos lépésre kerül sor, ez pedig a bőrnek az alapos érzéstelenítése. Az érzéstelenítéskor oda kell arra figyelni, hogy minden egyes dermarollerrel kezelt kis négyzetcentimétert alaposan bekenjünk, ügyeljünk a szemkörnyékre, majd pedig az érzéstelenítő felszívódását egy fóliás borítással segítsük elő. Amikor az érzéstelenítőszer kifejtette a hatását a bőrön, alaposan eltávolítjuk, majd pedig következik a bőrnek a fertőtlenítése, melyhez nyálkahártya fertőtlenítőszert használunk. A dermarollerezésnek a célja a hámnak a megújítása, a kollagénnek a remodellezése. Attól függően, hogy orvos vagy kozmetikus végzi a kezelést, más és más hosszúságú tűvel fog dolgozni a bőrön. Az azonban mindkét esetben nagyon fontos, hogy ez a dermaroller, ez fertőtlenített eszköz legyen. A bontatlan DTS dermarollerek minden esetben fertőtlenített állapotban vannak, tehát nyugodtan használhatjuk a páciensen. A másik fontos szabály, hogy minden vendéget egy darab dermarollerrel kezelünk, tehát nem cserélgetjük ezt az eszközt a vendégek között. Különlegessége ennek a lépésnek az, hogy az általunk használt dermarolleren a tűk száma 2,5-szer nagyobb, mint a hagyományos dermarollereké, tehát egységnyi idő alatt jóval hatékonyabb kezelést tudunk elérni. A másik különlegessége ezeknek a tűknek az, hogyha egy mikroszkóp alatt megnéznénk a keresztmetszetüket, nem a hagyományos körkeresztmetszettel találkoznánk, hanem egy gyémánt keresztmetszettel, ami azt jelenti, hogy amikor a tű a bőrhöz ér, akkor jóval kisebb felületen sérti meg a bőrt, ez majd igen fontos lesz a bőrnek a gyógyulása szempontjából. Említettük azt, hogy ez a dermaroller ez rezeg, vibrál, aminek van egy fájdalomcsökkentő hatása, tehát a vendégnek kellemesebbé válik a kezelés. A rollerezés közben a szabad kézzel megfeszítjük a bőrt, mert ezáltal egyenletesebben tudjuk majd a mikrosérüléseket képezni a bőrön. Rollerezésnél függőlegesen, vízszintesen és átlósan is kezelünk ugyanazon a területen, nagyon figyelve arra, hogy egyenletesen képezzük ezeket a kis sérüléseket. Ahol különleges figyelmet kell fordítani a kezelésre, az a homlok, a szem környéke és az ajka környéke, mert ott sokkal több az érzőideg. A rollerezés közben kerüljük a cikcakkos, az ugrálós, illetve a kanyargós rollerezést, mert ezek fájdalmat okozhatnak a vendégnek. Azt, hogy mennyi ideig kezelünk, a vendég bőrének az állapota fogja meghatározni.
Amit fontos még megemlíteni, az az, hogy a DTS tű rollerének a vastagsága 0,2 mm. A hagyományos rollereknél ez a szám 0,3 mm, ami azért fontos, mert a vékonyabb tűvel kevésbé lesz fájdalmas a kezelés. Az Esprit programban már a dermarolleres kezeléssel elindítjuk a sejtszintű kezelést, hiszen a roller keltette szöveti sérülés a bőr regenerációjában szerepet játszó faktorokat, citokineket, illetve gyógyító hormonokat fogja nagy mennyiségben előhívni a sejtekből. A kezelés a hatóanyagnak a bőrbe juttatásával folytatódik. Ez a hatóanyag nagyon különleges kombinációja az őssejt eredetű hatóanyagoknak, illetve a nanoméretű platinumnak, platinának. Az őssejteket ugye tudjuk, hogy attól különlegesek, hogy korlátlan számban képesek osztódni, és képesek magukat megújítani. Ha az őssejteket egy károsodott területre, például a bőrbe juttatjuk, akkor van egy olyan képességük, hogy a károsodott szöveteket regenerálják, illetve újra életképessé teszik azt, tehát nagyon potens sejtek. Az általunk használt PEPUV hatóanyag, egy tenyésztett őssejt kultúrából származó anyag, és teli van a bőrt megújító, illetve a kollagén termelést fokozó peptidekkel, illetve növekedési faktorokkal. A hatóanyag kombináció másik eleme a nanoméretű, tehát egészen apró méretű platina kolloid, amely képes a sejtmembránon át bejutva a sejteknek a szívében ott kifejteni a hatását. Egy nagyon erős, fertőtlenítő, illetve szabadgyök megkötő hatással bíró anyagról van szó, amely amellett, hogy igen ritka a Földön, és 1 tonnából mindösszesen 3 grammot lehet kinyerni, a legdrágább fémek közé tartozik. A különleges hatóanyag kombinációt a platina nanokolloid generátorral állítjuk elő. A patronba, amelynek a kupakja tartalmazza a platinát, beleöntjük az őssejtes hatóanyagot, és a gép segítségével egy hirtelen robbanással ezeket a platina szemcséket, részecskéket belerobbantjuk magába a hatóanyagba. A bőrre felvitt hatóanyagkeveréket, elegyet egy különlegesen hatékony géppel, a Nanoin elnevezésű elektroporációs géppel juttatjuk be egészen mélyre. Ugye tudjuk, hogy az elektroporációnak a lényege az, hogy tű nélküli mezoterápia hatásosságával vetekedve szintén a sejtek élő rétegéig, a bőr élő rétegéig fogja mikrocsatornákon keresztül lejuttatni a hatóanyagokat. Ez a technológia egyébként a DNS kutatásból került át az orvosesztétikába, illetve a kozmetikába. A Nanoin gép nagyon gyorsan és hatékonyan fogja bejuttatni ezeket az anyagokat, és a gépnek a teljesítményét mindig a vendégnek, a páciensnek az egyéni érzékenységének a függvényében fogjuk akár kezelés közben is állítani. Az irritált, átjuggatott hámfelszínt az Esprit program végén nyugtatni, zárni szükséges. Ehhez egy nyugtató hűtőmaszkot, vagy más néven kriomaszkot használunk. Ez az orvosi célra kifejlesztett maszk attól különleges, hogy a bőr hőjének a hatására fog aktivizálódni, tulajdonképpen a bőrtől energiát, hőt von el, és ezáltal hűti vissza az irritált bőrt. Eközben pedig különböző aminosavakat, kamillát és gyógyító anyagokat juttat a bőrbe, és visszaadja a bőrnek a hidratáltságát. Látható, hogy ez a maszk különlegesen, erősen, hatékonyan képes lehúzni a kezelés során szerzett pirosságot.
Az Esprit koncepciót bátran ajánljuk mindazoknak, akik 5 egyszerű lépéssel 5 évet szeretnének fiatalodni. Mindenki, aki pigmentfoltokkal, ráncokkal vagy akár aknés hegekkel küzd, megoldást tud találni az őssejtek és a nanokolloid segítségével.